Sziasztok, srácok! Most úgy 8 óra, 9 óra között úgy döntöttünk, hogy lépjünk be a FIFA-ba. És most nézzétek, hogy fognak engem elverni. De most már jön halál. Ki volt húzva. De miért nyomtad el? Vedd izé. Te is kihúztad akkor. Várjál, keresem azért. Arzenál. Milyen színbe akarsz? Maradjon a fekete ugyanaz. Legyél akkor kék. Nagyon rossz a videó minősége, pedig nagy izé. Honor 400 Lite. A bizti. Forintot nem ér. Ilyen kicsit így megmásult, nem? Másult az? Most így másod így a pontokat, meg amúgy add már ide vissza a labdát. Miért adjam vissza? Már. Berugod? Les. Nem. 11-es. Nem a... Adjál már! Jó, az életem 11-es! volt. Tesz neked. Nem, ne rúg be. Nem mered. Középre. Jó, magas lesz. Ha! De miért állítottátok el a gombokat? Én nem állítottam. De Nem elállítottátok, értettek, te hogy is, meg rosszul Szabi is. De indítottad. nem indítottam rosszul. Hát nyomtam a kört. Végül volt. A csávó elesett. Tényleg, amúgy valahogy, most amúgy Manchester City lerakta ezért. Haalandot. Cselepatra. Szóval fel kéne hoznom Haalandot, mert anélkül semmit se ér a csapat. De elrúgi felé, hát. Várj, mondok jobbat. Mit csinálsz? Fel kell hoznom Haalandot. Ja, ez a gyerek. Nem értem. Minek? Így is úgyis kikapol. Hát, majd meglássuk. Haaland olyan finyókat lő, hogy majd kapunk, majd szakad. Amúgy Real Madridot kellett volna választani, de Alex, van egy CS töltőd? van ez így. Kint van a konyhába. Most nagy meccsekben vagyunk. Miért rúgja ennyire felé? Nem tudom. Gyere, itt van bent a szobába. Az enyém, telefonhoz, csak már hoz vissza. Itt van. Várja. Egyet mondanak, hogy videózzunk, megpróbáljuk. Telefonás volt, várja. Csukd be. Szögel. Na indítsad már el, mert karácsony lesz a meccs, meg megyen. Az már nem volt annyira magas. Aha. Ne engedd el, ölöd a húst, ölöd a húst. Most koncentrálok. Koncentrálj. Hova? Ó, amúgy is blokkolt, amúgy ott. Hát 14 perc, azt még nem rúgtam gólt, Bence. Van ez így. Én is már. Add már békén a kapumat. Amint le akarod vele is nyomni a spárgát. Add már békén. Ő fiú, nem lány. Haaland! Ne kettős ücsöse vagy görbe fejű. Hát csak egy kicsit. De miért nem passzol? Les. Lesz be. Nem tudom amúgy, hogy De már megint nem úgy mozognak, ahogy kéne. Amúgy. én meg volt végig se vittem a félpályáig.
Ott hagyja az embereket valamiért Gyors vagy. a játékos. Az mi volt? Körrel kell rúgni. Én nem tudom, mit állítottatok el rajta, de már rúgtam volna vagy 5-öt. Rálövöm a lövésre. Négyzet? Miért kell várni évekig, mire te elnyomod azt a fút a gyerek? Pedig a srác az már szép gól lett volna az 1000. Jó, négyzettel rugok én. Még meg kell szokni. Szóval Szabi nyomkodta el. Addig azt adod a kapusnak el. Szarfejű. Azért a nézőimet hagy békén. Mert Neked is nézőid vannak. szít, tör, le. Les. Patkányfejű. De nem is oda irányítottam. Makákó. Ne szégyenítsél már le és nézőim elő. Vannak nézőjeid? Én alapítottam ezt a klánt. Nem játszok. Amúgy egyed lenne, mert Haaland most amúgy. Mi? Amúgy egyed lenne, csak azt a... Adjad, ne ugord át. Ja. De ezt el lehet nyomni, már csak ezért. Én nyomtam el. Mi lepasszolja? Tanulsz. Gyertek fel, te nem arra. És minek pörgetted oda? Hát, ezt nem hiszem el. Hát, ezt a PS5-öt már ki kéne takarítani. Fú, Bence elvileg, az árva. ha jól alakul, és fogok játszani, akkor fogunk QSC-zni is. Csak fogunk. Ha nem fogom kiszedni az agyamat. De lássátok, hogy csal. Mit csinálok? Csal. Jaj, ez a gyerek. De úgy csalás ember másodpercekben lősz gólt, hagyjál már. Ja. Én meg az embereim meg haldokolnak. Itt be is De miért engedlek. nem passzolja le amúgy? Be is engedlek amúgy izébe. Hát végül. Most miért akasztottad fel? Már megtett. Felakasztottad, de betöröm mindjárt a fejedet. Akasztok én nyugodtan, engedjen már le a babút. Fogd meg! Ja, nem fog. De jó lett volna. Sisázgattál eddig. Az szép, szép. Átkerüljük. Csak rajtunk van 20. Haaland, te maradj fent. Én megoldom. Fossá. Amúgy les, amúgy. Mi volt les? Hát nem Les. intett a partjelző, hogy les volt. Ez 1000%-ot les. Hát de hagyjad, akkor felpasszoltad. kisípolta volna. Hogy lett volna les? Hagyjad már. Majd meglássuk. Nem Várjál volt csak, les. itt van, Hát hogy nézzé. lett volna les? Nem volt Felpasszoltad lesen. oda. Hát de nem volt lesen. De játék kidobta volna, hogy les. De ez csalás, -e. Hát védő mögé passzolt. Azért van itt blokk. Itt van hátak. Blokk. De oldalra húzta. Vissza is adom neked a labdát, hogy Kösz már. rúgjál már be legalább egyet. Nem á! Azt hittem fél lólóba. Fél lóló van, esze neked. De miért csak Mindjárt hárman adok én vannak neked. lent? Ó, Miért jöttek fel a védők? Hát ne vissza, nem blokkolunk. Amúgy Foden az hol van? El is beakasztott, de nem mondok inkább semmit.
Végti. Hú, de szép lett volna. Mi van, egy kézzel kivéte a kapusom? 2 perc hosszabbítás. Azt úgy rugod be. Honnan És tudod? én nem rugom be. Nem is akartam berúgni. Fusá. És bevett, és hátulszak. Jó, gyorsan addig blokkolj. Nem, az les, nem játszok. Jaj, ez a gyerek. Miért akarsz minden játékban megalázni? Nem is eláztalak meg, hát csak játszunk. Mikor pont én kezdenék. Na, fél időben. Most visszahozom meg. Nem tudok én semmi, és elveszi tőlem a lakát. Nem foglalják az embereket. Az mi volt? Miért adtad haza? Azért nem fogta meg, mert hazaadtam. Véletlen voltam. Ez amúgy feltartás, begyesz az emberem elé. Ez szabad. Hát de nem szabad, mert feltartod az emberemet. Hát ez szabad. Nincs olyan játék, amivel ez tiltakozna. És... 1 pont. De mi? Becsúszik a kapus. Hadd ma! Büntetőnél onnan rugdossa nekem a gólokat. Szerinted megkapod a 10-et? 1000% még csak olcsón 50. perc. Ezt biztos nem fogják elnézni a nézők, hogy kikapok ennyire. Szerintem azt fogják majd mondani, hogy meg van szerkesztve. Ez nagyon elszartam. Be akartam Úgy nem tekerni. rúgtam egy gólt. Már volt olyan, hogy 8-4, de kikaptál tőlem. Hol? Volt már, nem? Én nem emlékszek. Persze. Mikor veszekedtetek mindannyian, a Csabiszti elállította meg minden. Hát biztos alá, érdekes, Hát hogy biztos, miért nem hogy nem. tudod gólt lőni? Hát mert jó csapattal vagy. Hát persze, én is azt mondanám. Arzenál, mi van veled? Hát 5 Arsenal csillagos. az nem olyan jó csapat. Nem, csak 5 csillagra van értékelve. Az csak egy dolog. Fuss, gyors vagy, Rúgjál be egyet, na. azért követ. Addig, hogy lehúzd. Te adtad hozzá amúgy, de minden. Hát tudjuk. Becsúszok mindjárt. Azt a... szarvú. De mi? Hogy nincsen fenn senki? Na, itt már egy gyorsabb ellenfél van, akit még így is lehagynak. Na. Az hogy? Az hogy? Rúg egy kapufát, ez a szédül csalás. csirke. Mi csalás? Na. Most mi történt? Ja, már nálam van labda, mi oda? Még azt sem tudod berúgni, amit hagyok el. Te gyerek. Jó, hogy csavarodott az el? El kell vinni ezt a PS kitakarítani, olyan nagyon zúg. Dick, az belém jön. Azt még ő mondja, hogy ne tartson fel. Hát nem is tartottalak fel. Csű. Akivel most játszol, szerintem komítség vagy. Ne legyen nála. Dick. Már rég mentem volna, és rúgtam. Azt hittem már, hogy már... Mi? Azt hitted, Mindegy. bemegy?
No, már 70. perc, de még egy gól nuku. Na, legalább nem nullára kapjak már ki. Idegesít, Istenem. Szerintem te állítottad el az enyémet. Na, ezzel elrevarják kombot. Én állítottam el a tiédet. Igen. Ne, Haaland. De Elmentél. hogy ilyen Haaland. lassú? Haaland elment kapálni. Hú. Habiszti 2 méter a csávó szúrni meg nem tud. Haaland jó játékos, csak te vagy nyomorék. Figyeljen. Csoda! Tapsold meg magad! Berúgtál egy gólt. Pedig csak Na, leszóltam jó, nyugjad. Haalandot. Milyen pampul a szája van. Rosszul csináltátok. Gyertek fel. Beéred. Nem éred be, nem éred be. Ja, hogy érte be? Az már úgy kint volt a vononnal, de nem szól. Nem tudom. Szerintem belakód. Na, nézzük milyen jó Haaland. Milyen kapuson van ember. Még csodálkozom. Nem rúg be senki volt. Fuss. Hopp. Na, szóval mi történt? Geci. Hát, add vissza a labdát. Biztos, hogy nem. Elég neked az a 6 gól. Az én is szerezek. Add már vissza. Nem akartam lepasszolni. Fuss! Fuss! Cik. Pinocchio. Mi van, nő a csirkatáncos? Hol vagyok? Biztos buktatok már. De amúgy így nem védi ki amúgy így. Vagyis, hogyha onnan 16-oson kívül rugol, ezt megfogja. Be kell menni 16-oson belőle. Miért rúg ilyen nagyot? Lehet osszanyomod, vagy valami. Mi? Már nyert ő. Lefújta, pedig nem volt már 90 perc, vagy te. Kikaptál. Na, újra. Nem újra. Menjünk át izébe. UFC. Játszunk egyet UFC-be, ha? Kíváncsi leszek ott. Válasz. Michael Bisping. Ott voltál te, Alex?
Tudom. Ez nem én vagyok. Nincs Nem, válasz. az vagy te. Ezt csinálták Tidikéjét. Van, na nézd ide. Ez ki? Bispin. Ki? Bispin. Ennek a rugása halál. Komoly. Majd Így lehet, ne szédüljél, Pali. Szükségem viszont. Gyántatja. Hát, Állj fel, Dixu. Állj fel, bolondges. Így, de bolond. már hogy bővítsek itt? Bedagadt az agya. Bedagadt az agya. Engedd már ki a blokkodat. De hova megy el a világ végére, ember? Eljutodik akkor. Aha, Nachos. Nyugodtan. Állj fel, kutya. Isten meggyógyít. Meggyógyít. Leszállj. Hagyj, ragyáljak fel. Betöröm a fejedet a kontrollerrel. Meghalt. Nem tud már pörködni. Fújatad vissza. Kirúgta az agyát, te mennek, öcsém. Át kell állítani. Nem baj, menjünk ide, Maktus. Most eltöröm az orrodat. Gratyi Rambó, Bence. Na, gyere. Nem védekezik, egyből amúgy már észrevettem. Nekem se szokott kérdezni. De minek fogol le, hát? Meredjen katidőt. Hát magától fog le amúgy. Hát de ne fogjál le. Csak Te kutyafejű. sorozatozta, olyan helyzetben van, akkor bam. Nem tették az asztalra. Mondj enged a blokkot. Megvágyod leállni most tanulna. De nem itt folyamatosan. De hát ez... Még azt hitted a szarvadik USC-be. De miért jutott 2 perc alatt az ember? Rosszul csináltam téged meg. Tedd már vissza a fogadat a szádba. Amúgy tudtad, ha elmótolsz és közben megütsz, akkor meghalok egyből, figyeld.
Menj majdnem, menjek. Játsszál rendesen, mert leütlek a kontrollerrel. Szeretek is, meg nem is, tudod, így van ez. A szerelem engem mindig bolondá tesz. Szeretek is, meg Aha, nem is, aha. szép még. De nélküled az életem semmi, semmi. Szeretek is, meg nem is, tudod, így van ez. A szerelem engem mindig bolondá tesz. Haragszol is, meg nem is, tudod, így Ne van hagyd ez. ott, fedezzed. Miért nem viszi? Ja, az már állazik. Aha. A tesóm a beaten, hátul én meg költök. Be vagyok téve, baby, adja töltök. A Finlandiából csak egy cinó kell. Régi vagyok, köcsög, mint a cinó. Aha. Még, No, gyerünk, még beálljon, ezt nem Geci. kell hagyni. A pultban még egy csomó cébek, krumpli főzelék. Doszt a bolondom elég, a maski, maszex, képezett ütve fúró, makita, AMG, S-Class, kiszorul a palipa, a kácsival átmúlva, karika. Rák ezt a patkány fejedet. Ilyen pakett a zsebembe, egy pakett, a vert a back in the night life, ciga durusol a kis geci. Egy zsalóba vagyok, rajtam van a fejszeri. Érdekezzél. Aztán vigyázz be, Branko, hol vagy tempó, itt vannak a cikjárok, Szállnak kis és veszélyesek, veszélyesek, ki meg a trónomat átveszem személyesen. Szóval már beszélt a csávó. Már betölt a szemed? Nem tudom, hogyha nem viselkedsz jó. Alkoholom, magulát, baby, meg tudom, hogy izgatom. De mi a faszomnak forog? Ez Mikor sütés tényleg nem így van. Mondják az úr, de megszalad. Neked is 24 óra egy nap, de ez hosszabb. Nagyba játszol, de a rendőr befaroz. Minek forog? Maskarázok, hey, now let's back to work. Back to back, bekerül az, amibe kerülne minden az, aminek... Választani kell másik izét, mert Most sincs meg annak, aki engem ez egy nyomorék ez a karakter, amit ezek csináltak. Pedig te keményebb vagy. Te meg egy csicska vagy. Hallgass az okosságot, aztán szerez egy kis paper. Üdvözöllek, köcsög, ez a 8 mérföld. Nem tudom a karakternek válaszolni. Más válasszál, ne azzal legyél, amivel én vagyok. Más válasszál, meg kiütöm az agyadat. Nyomjál egy még egy videót. Jó, ez nem annyira főbe. Az irigyek pusztuljanak a ravatarra. Jó, legyen meg. Az a gond, hogy ez nagyon jó rugás volna ennek a kopasznak. Kiütöm az agyadat, várjál. Nem, meg. Markolom, magulát, baby, meg tudom, hogy izgatom. A kesemet kötöm, a mercibe szívok, bebaszok a színpadon. Meglepődsz a fejbe, passz a balta. Nem játszottam szerepet, csak magam adtam. Pakoljuk a szinteket fel magasabbra. Úgy nyomgat a szád, bolondul a forgótáras, kiúzom. Átugrod még máma? Tolvonással lezek testvérem, mindig rossz poszton álltam. Megkészítjük a temetésre az orgonákat. Üdve fúró, mint a makita. Nem állítják le soha, ha beindul a masina. 600-as csöcsök, a gácsi, mi a kalifa. Jó vérű csibész, meg 100-szoros patina. Ha nagy van összejön, ezer csibész. Én ember vagyok, testvér, nem leszek színész. Nem adom el a lelkemet sem ennyiért. Mással is tudnék keresni, rengeteg pénz. Vézsén 8 év, meg kám forint. A kurvák meghalnának a káromért. A verzes szokás szerint. Hajj fel! Felépek, meg vedelem a Már meg miért nem tudok jel? az irigyek pusztuljanak a ravatarra. Szóval ez nagyon rossz karakter. Csigát a zsebembe van 5 kiló. A forgótáros a szádbalandol, hogyha nem viselkedsz. Aha. Megmarkolom, a bulát, baby, meg tudom, hogy izgatom. A kesemet kötöm, a mercibe szívok, bebaszok a Kitörik a keze, elmennek, Gec. Tudom, hogy valahogy így rosszul.
Én nagyon áll ez hazugság. Ha ez a karakter nem ér semmit. Amúgy Bispinggel meg már találtalak. Ha válasszál Bispinget. De akkor ott Hát nem azt lehet ezzel. miért? Ha ezzel vagyok, ezzel tudok játszani. Kitörtem a nyakadat. Bispinget akkor nem tudom válaszolni. Mindegy, mit választol. Összecsukhatószék. De újra kezdjük. Hát már egyszer fogyatékos vagy fogyatékos vagy. Na, gyere. Na, nekem van izmom. Ne fogdossál ma. Aha, én miért nem találok el? Rövid a kezű. Te meg vagy 2 méteres kezed van. Na, de tudom ma. Aha, már fogdosna. Hagyjál már! Én itt maradok. Ja, gyere! Na, gyere. Ja, ez a gyerek. Az a kódot nem akarod kivédni, nem akarod kiengedni a blokkodat. Aha, 2 ütésből lefogtam. Állj fel, ne bánd a gyereket. Patik lesz héttel. Jó, ezt látod. Jó, de kevés dominám van. Osztol-e? Jó, nekem mondni. Könnyű, vagy 80 000 dominád van. Oh. Már csak folytással tudom megnyerni, csak feküdtél ma. Kijött. Nem érdekel ezzel a karakter a gyápkor. Nem, csak Micsoda az, hogy folytással? Én befolytottalak eddig. azért véri csak a gyák. Mi? Hát ez csak akkor is elájultál. Az mégis a szemedbe van tölve. Adjál már! Na, majd megnézzük majd a én karakteremmel. Válasszál karaktert. Nem ez az én karakterem. Ez veretetlen, mert Választottál, ezért? még nem választottam. Akkor mi a fasz csináltál? Miért? Hova lett az emberem? Melyik a kobat? Akkor visszamenjünk arra. Tehát ne nyomkodjál, mert megfojtogatlak. Ezek nem jó. Válasszál magadnak karaktert. Hát nem értjük. Akkor leszek a bajnokkal átafültetni. Kérlek, tudjál már te meg rendesen rúgni. Nézd már meg a súlykülönbséget. Várjál. Hát. Kis fogpiszkáló. Hú, azért gyors. Ha csak nagyon könnyen sejtődik. Engedd már be Jóskát. Konyhába volt.
De ott van konyhában. Hát én tettem oda konyhába. Engedd ki a blokkodot. Benyúlok a blokkodba. A kábel, jó? Vágok már. De abból a valamelyik nem jó, nem? Nem, kell jó mutatja. Akkor miért akarod elvágni? Csak egy darabot belőle. És átett valószínűleg csak a volt végén. Meg tudod csinálni? Meg tudom csinálni. Ez működik. Azt mondtad, valamelyik szál szakadt. Lehet valamelyik kizé. Az. Na. Elvileg jó volt mindkettő. Ugyanúgy, mint én. Érted, mindig tartani fogom a hátam. Sok szaron keresztül kellett mennünk a családdal. Csak kicsit messze fújt a szél. De ez csak egyik darab. Másik kint van az erősítő. Tőtő kint van a konyhában, sarokból van a láda. Melyik? Látok. Hát ahol van a konyha szekrény mellett a láda, abban van beletéve. Hát ott töltöttem a bluetooth-os izét, amivel zenét szoktuk hallgatni. Hát de most hogy nem voltam be? Jaj, geci. Itt van a másik. Akkor mi van ott? Akkor 3-at hoztál? Engedd már ki a blokkodat. De ne vagdald már le majd mind az egészet, úgy csináld, majd a kábelt vissza. Hát visszafordoztam a csatlakozót a végén. Na jó, akkor. Amúgy drága az a kábel. Tudom. Nem akarod kiengedni a blokkodat? Mert már mennyi mióta darálok amúgy. És Dominál meg nincs. De miért akarsz engem folytani? Getápolok. Hát te akarsz emberkedni, te kis csöves. Ne? Hagyjál ma! Jó van, vége volt a meccsnek.